Nem micsoda? Ez jó, ez jó pont. 43 centi. Topsi, ez kell neked, Topsi? Ez kell neked? Ez kell neked? Nem mondtad én. Ez kell neked? Jó, majd 43 Ez kell centi. neked? Ja. Mert ez kell neked? Topsi, ez kell neked? Várjál. Topsi, Harap meg! jégkorszak, romány, a magkész alatt alul. Harap meg! Hát van néztem a jégkorszakban. Harap Ha meg! majd úgy lehet megmenteni, a makkot elkapjuk. Ja. Nem néztétek a jégkorszakot? Nem mondod. Edd már meg! A gyíkot edd meg, marad! Ez még ezt egy. Elé ugráltak. Most törik be a jég. Nézted a jégkorszakot?